Májusban fotózzuk a Trend kollekciót, de sokkal korábban kezdjük a folyamatot. Januárban összehoztuk egy szobába a Vella család legjobb fodrászait, az összes ikont Japánból, Észak-Amerikából, Olaszországból. Összejöttünk és együtt feltártuk, hogyan tudnánk életre hívni ezt a trendet. Mi legyen a történet mögötte? Megosztva egymással tapasztalatainkat és elképzeléseinket, különböző történeteket hoztunk létre, amik segítenek megalkotni az új kollekciót. Közösen megbeszéltük a színeket, formákat, alakzatokat és textúrákat. Nagyon izgalmas volt. Már létező trendeket vagy mozgalmakat viszünk tovább. Látjuk, hogy az emberek szeretnek városban lakni. Élvezik a közösségi vagy városi társadalom által kínált életet. Akkor tudsz létrehozni egy környezetet, amiben igazán kényelmesen érzed magad, ha behozod a természetet vagy a természet elemeit. Majdnem olyan, mint amikor rendet raksz a ruhatáradban. Kidobsz mindent, amihez nem nyúltál egy éve vagy 6 hónapja. Az érzés, amikor a tér felszabadításával magadat is felszabadítod, újra kapsz levegőt, megint tudsz élni. Így élvezheted a létezés művészetet. Szerintem tényleg életre tudtuk kelteni ezt a nyugodt energiát, ami a trend lényege, és megelevenült a fotózáson. Ilyenkor hosszú órákat dolgozol, beleadsz mindent, amit van, de mégis mindenki számára annyira élvezetes, annyira kifizetődő. Nem csak a fodrászok kapcsolódnak össze, hanem a modellek is összekapcsolódnak, és a fotósok is, és a kulisszák mögött dolgozó csapat is. Mintha a törzs fogalmát tanulnánk, ami nem valami elvont fogalom, hanem nagyon is könnyen életre kelthető, megvalósítható a saját környezetünkben. Vettük a mozgalmat, illetve a mozgalom energiáját, és létrehoztuk azt, amit mi Andan, vagyis befejezetlen kollekciónak hívunk. Ez a bejáratott kényelemről szól. Gondolj arra, hogy amikor ruhát vásárolsz, azokat már előre kimosták, előre kezelték, hogy kényelmesen érezd magad bennük, mintha már napok vagy hetek óta hordanád őket. Ezt a fajta kényelmet szerettük volna a haj tekintetében létrehozni. Rengeteg színt inspiráltak a különböző színsűrűségek. Például a kopott hatást keltő szőke. Ehhez elég, ha napfény éri a hajat. Ezek a fakó világos színek és új árnyalatok, amik kölcsönhatásba lépnek a szőkében, nagyon gyakoriak, nagyon kívánatosak. A kőmosott korallszínekben is ott van a vörösek kölcsönhatása és telítettsége. Ez fantasztikus mozgást hoz létre és támogatja a frizura rendezetlenségét és könnyűségét. Ez gyönyörűen működik a barna hajon is. A textúrát ebben a kollekcióban a természet ihlette. Gondolj arra, hogy a tengerparton sétálsz a szélben. Utána egyszerűen imádod a hajad, mert van egy gyönyörű formája és tapintása. Rendezetlen, de gyönyörűen rendezetlen. Egyik frizurát sem tudod tönkretenni azzal, hogy beletúrsz a hajadba. Szinte jobban néz ki, ha megteszed. Érintsd meg a hajad, töltsön el jó érzéssel. Vendégeink első számú kívánsága az egyszerű haj. Olyan frizurákat szeretnének, amiket könnyű formázni. Mozgó, könnyű hajra vágynak. A saját tömegüket kedvelik, nem a túl sok tömeget. Szerintem ezzel a kollekcióval nagyon jól meg tudjuk szólítani a vendéget. Utána a vendég bejön a szalomba és azt mondja, ezt akarom. Ez a városi benszülött.